Az állami szerepvállalás nagy ellátórendszerek átvételét követően jelentősen csökkent a költségvetés, és az az érdekes helyzet állt elő, hogy a gazdaság lehetőségei visszaemelték 2 év alatt a város költségvetését az előző szintre, ez 5,8 milliárd forint. Ebből az 5,8 milliárd forintból 2 milliárd forint iparüzési adóbevétel érkezik a városba, ami a válság előtti csúcsot meghaladja 200 millió forinttal. A turizmus teljesítménye 25%-kal emelkedett, és ez is természetesen új feladatok elé állítja a várost. Az idén 2 milliárd forintot tudunk fejleszteni, ami rendkívül magas szám. Nyilván az előző 4 év önkormányzati ciklusának van egy kis politikai sajátossága is. Az első 2 évben a városközpont rekonstrukciót és környezetét tettük rendbe, és a másik 2 évben pedig nyilván a lakosság és a város környéki, városkörzeti fejlesztésekre fordítottuk. A következő ciklusban, amiben még egy hetet keményen kell dolgozni, hogy tovább tudjam vinni a feladataimat, és műszaki mérnökként, közlekedésépítő mérnökként 40. évemet töltöm a munkavilágában, és rengeteg tapasztalattal, székesfehérvári városi főmérnöki és alpolgármesteri munkámmal fölvértezve szeretném ezt a várost tovább vinni. A városban nálunk virtuális munkanélküliség van, ez 4,7%, és újabb feladat, nincs munkaerő. A Mór, mivel német nemzetiségű település, Svábság telepedett le itt Mária Terézia idején, a nyelvi könnyebbség miatt a versenyképes munkaerő a környező nyugati országokban talál munkát, hétfőn autóba ül és csütörtök este jön haza, vagy pénteken, de ez az utánpótlás nem érkezik az ország többi részéből. Hiába az a program, amelyet a TIOP keretén belül a vállalkozások megkapnak, hogy 100 kilométeren túli munkavállalásnál első fél évben 100 000 forint lakhatási támogatás, utána fél évenként csökkenő mértékben, országos adat, és talán nem találkoztak vele, hiába ez a program 1500 munkavállaló élt ezzel a lehetőséggel. Nekünk vannak olyan ingatlanjaink, amelyek egészségügyi ingatlanok általában, amik alkalmasak munkás apartmanszállókra, és hogyha Isten akarja és a támogatás is olyan lesz, az első 2 évben szeretnénk visszább venni a úgynevezett lakossági fejlesztésekből, mert bőven volt belőle, és a gazdaságnak visszaadni. Olyan lépésváltást kell tennünk, ami elengedhetetlen, mert ha nem lesz munkaerő, akkor a fejlődés is megáll, sőt szerintem egy kicsit vissza fog fejlődni. Ezért a 7-es turnus letelepítései lesznek a fontosak, ebbe beruházni kell, és már az idén is meg tudtuk lépni az egyéni kisvállalkozások adómentességét, iparüzési adómentességét, 2,5 millió forintot el nem érő adóalap esetében nem kell adót fizetni, és ami különös lesz a következő 7 év gazdasági pénzeinek megszerzésében, az önkormányzat akkor lesz képes a vállalkozásoknak infrastruktúrát és fejlődést biztosítani, hogyha munkahelyteremtés vagy termelésnövekedés idézi ezt majd elő. Ezért a vállalkozásoknak én rendszeresen járom az iparterületet, és azt kértük, hogy 5 éves előzetes középtávú programot adjanak a városnak, és miniszterelnök úr, mikor májusban itt járt, én nyomatékosan kértem, hogy a szabályozási környezetet tegyék könnyebbé. Mondanék egy pár szót erről a TAMOP pályázatról, tehát a VOSZ munkáért című projekt keretén belül, ugye ami 2014. szeptember 1-től 2015. augusztus végéig fog lezajlódni. Egy konzorciumi partnerség tulajdonképpen, amit nem csak a VOSZ tagoknak, hanem minden egyes vállalkozás részére ezt mi felajánljuk. És ugye itt maga a cél az, hogy a VOSZ-t erősíteni, a VOSZ-nak a ismertségét még jobban elmélyíteni, bővítve így a vállalkozások ismereteit és a hálózatosodást is segítve. Lényegében ugye a VOSZ az utóbbi 8-10 évben mondhatom a legnagyobb elismertséget
nem csak az érdekvédelmi tevékenységének köszönheti, hanem a most már mozgalommá vált minden megyében megrendezésre kerülő megyei Prima gáláknak is, illetve vállalkozói díjátadásnak. Mi ezt még tovább ki is bővítettük a közügyekért díjakkal is. Ugye 7 régióról beszélünk, minden egyes régióban az adó, a jog, a pályázat, finanszírozás, munkavédelmi témákban lehet kapcsolódni hozzánk. Van egy honlap, amit majd később meg fogok mutatni részletesebben, ez a vállalkozó.info honlap. Ezt érdemes megjegyezni, naprakész információkkal találkozhatnak rajta. Széchenyi 2020 készült a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének megbízásából.